Sziasztok, én Lali vagyok, és egy tűzijáték bemutatóval jöttem nektek. Az elsőt kezdem, a termékem az a sárkánytojás. Egy csomagban 12 darab van, és az ára 350 forint. Meggyújtjátok a Kanócnál, és ledobjátok, és ricseg ropog. De majd lesz videó róla szilveszterkor. Következő termékem, amit szerettek, sokan szeretik, nagyon imádják, az a sikoly. A sikoly azt csinálja, hogy leteszitek egy pezsgős üvegbe, meggyújtjátok a Kanócnál, és sikítva fölmegy, majd recseg, ropog az égen. De majd lesz videó róla szilveszterkor. A sikolynak az ára az 290 forint, ahol én vettem a Piropontnál. Hát nem tudom máshol mennyi az ára, vagy 200, 350, nem tudom. Nem. Következő termékem, az egy nagyon megért tűzijáték, az a Creamin Dragon, az óriás sikoly. Eznek az ára 12 darab van egy dobozban, és 1490 forint, vagy 2000, máshol 2000, máshol 1500, vagy 1000 forint. Meggyújtjátok itt a Kanócnál, és sikítva van ilyen, így bőgve fölmegy az égre, és csillagot ad ki az égen. És kettes kategória. Kettes pirotechnikai osztály. A sikoly is egyes pirotechnikai osztály. A sárkánytojás is egyes pirotechnikai osztály. Következő termékem, aki mindenki nagyon szereti. Aki szereti mindenki, az az érbomb. Az érbomb azt csinálja, hogy egy dobozban van mondjuk 3 darab, én úgy vettem, csak egyet már előttem, meg leszakítottam a papírját, meg itt is belukasztottam, amúgy itt papír volt, piros, látjátok. Ebbe 3 darab van egy dobozban, és 800 forintért vettem, ahol én vettem. Máshol 1500, máshol 1000 forint, nem tudom. Én ahol vettem, 800 forint volt. Itt kell meggyújtani a Kanócnál, itt van 2 kanócja. Aztán meggyújtjátok, repülj fel egy rakéta, és bum, ilyen effekteket csinál. Ilyen színes effekteket. Levettem a talpát. Jó. Ennyit is költöttem szerintem a tűzijátékaimra, ennyit vettem 3000 forintért. Na akkor, köszönöm, hogy megnéztétek a videómat, máskor is csinálok még videókat, de most ennyi volt a tűzijátékról. Köszönöm, hogy velem tartottatok, lájkoljátok, ha tetszett a videó. Kommenteket is kérek, hogy milyen volt a tűzijáték, hogy mennyibe kerül, és ennyi. Köszönöm, hogy megnéztétek, sziasztok!